Üdvözlöm Önöket a Business Planetben. Ezen a héten az innováció kerül középpontba. Egészen pontosan az, hogyan támogatja Európa a vállalkozásfejlesztést a gazdasági növekedés érdekében. Monika, ön az iparpolitika szakértője az Európai Bizottság mellett. Az innováció támogatása miért elsődleges prioritás az Európai Unió számára? Nézze, az ipar rendkívül fontos, sőt sorsdöntő szerepet játszik a növekedés a munkahelyteremtés szempontjából, illetve hogy globális szinten versenyképesek legyünk. A tanulmányok azt mutatják, hogy az innovatív cégek forgalma és exportja is sokkal gyorsabban növekszik. Értem, akkor irány Horvátország. Nézzük, hogyan került a reflektorfénybe egy társaság egetrengető újításával. A céget úgy hívják Rimac Automobili, Zágráb közelében van a székhelye, és elektromos autókat gyárt. Az első modellje a világ leggyorsabb elektromos autója. És hamarosan elkészül a második modell is, amely még gyorsabb lesz. Ezen kívül elemeket és töltőket szállítanak a szektor élvonalába. A Rimac növekedése egészen rendkívüli. 2009-ben alapították, ma 500 embert foglalkoztat. Nagyon gyorsan haladunk, ami azt illeti, minden évben duplájára növünk. Tavaly 200 embert vettünk föl, és az üzletünk is növekedésben van. Új létesítményeink épültek, új modellen dolgozunk, és ehhez sok pénz kell. A Rimac nemrég vett fel egy 30 millió eurós kölcsönt az Európai Uniótól. A pénzt kutatásfejlesztésre költik, illetve marketingre, hogy terjeszkedhessenek Ázsiában is. Egyrészt mi akarjuk gyártani a világ legjobb elektromos sportautóit, másrészt nagyon jó munkáltatók akarunk lenni. A horvát gazdaság megbízható tényezőivé akarunk válni. Monika, ez csak egy példa arra a pénzügyi segítségre, amelyet az EU biztosít a vállalkozásoknak. Mit tesz még Brüsszel az ígéretes cégekért? Az EU nem csak pénzzel, hanem lehetőségekkel is támogatja őket. Segíti a piacra jutásukat, összehoz partnerségeket, és az uniós jog alkalmazásában is segítségükre van. Az uniós ipari napok Európa első számú ipari rendezvénye, és hamarosan nyílik itt Brüsszelben február elején. Mire számíthatunk? Ez a rendezvény rendkívül fontos terepe az együttműködésnek. Idén is több mint 1000 résztvevőt várunk, és ennél még sokkal többen követhetik nyomon a beszélgetéseket az interneten. További sok százan pedig a helyi rendezvényeken vesznek majd részt Európa szerte. Köszönöm, Monika. Ez volt a Business Planet. Mint mindig, adásunkat most is megtalálhatják majd az interneten. Köszönöm figyelmüket.